lihegek, mert lépcsőztem. Hú! 30 lépcsőfok már megár nekem. Na mindegy, ezért fogyózok. A lényeg, hogy egy reanimált betegnek a vérmintáját viszem. Borzasztó rosszul van, úgyhogy kérték, hogy extra sürgősen juttassam el a... Köszönöm. Extra sürgősen juttassam el a vérellátó, hogy mielőbb meglegyen a vére a betegnek. Itt jelezgetek jobbra-balra. Úgyhogy gyertek velem! Nézzétek, balra indexel, jobbra kanyarodik. Hát én meg is érkeztem, ha be tudok itt kanyarodni. Jelzésértékkel dudáltam nekik egyet. Na hát rohanok a mintával, hogy túlélje ez a beteg. Majd folyt köv. Sziasztok!